Íme így fog megérkezni az autós illatosító. Ez a kis alkatrész biztosítja a szellőzőre való csatlakoztatást. Hátul kell beleilleszteni, de eléggé feszes, viszont így nagyon stabilan tartja majd az illatosítót a szellőzőn. Amint látható, nagyon stabil, nem kell tőle tartani, hogy menet közben bármi is leesik. Ez az alkatrész is tartozék, de a használatához nem szükséges. Erre akkor volna szükség, ha illat anyaggal feltöltött terméket szállítanánk. Így védeni a csomagolást, hogy nedvesség kerüljön bele. Az oldalán található 2 gomb az illat intenzitás állítására való. Lehúzva teljesen kinyitja a levegő útját, feltolva pedig elzárja. Az illatosító feltöltése. Első lépésben a burkolatot távolítjuk el. Hátul a kis bütyökből kipattintjuk a műanyagot. Következő lépésben az illatvívő anyagot kiemeljük, majd a lyukas kupakot lecsavarjuk. Ezután a kis dugót kihűzzük, bár ha van fecskendőnk, azon át is fel lehet tölteni. Íme, innen felülről lehet betölteni az illatanyagot. Összerakása ugyanaz, csak fordított sorrendben. Először a dugó megy bele. Majd az illatvívő anyag mehet. Rá a lyukas kupak. Figyelni kell, hogy a hátulján van a kis bütyök, mehet vissza a burkolat és használatra kész az illatosító. Feltöltéshez az a Roma 49 sapunkban található utántöltők alkalmasak, de illóolajokból, illatolajokból is lehet válogatni, de akár parfümmel is feltölthető. Nézzen szét a shopunkban és válogasson kedvére. Ízek, illatok, varázslat. És ilyen szép az autóban.